Dani. Ó, igen, ki volt kapcsolva a mikrofonom mostanáig. Akkor megpróbálom röviden összefoglalni ezt a 2 percet, amit eddig eltöltöttem. Szóval először is szeretettel köszöntelek benneteket, ez a My EU webinár harmadik és egyben utolsó része, amikor is az önkéntességről lesz szó. Most már hallottok egyébként, ugye, hogyha valaki visszajelezne, az jó lenne. Köszönöm szépen, szóval most már láttok is és hallottok is. Az önkéntességről fogunk beszélni, amiről szerintem magáról a fogalomról már szinte mindenki hallott. Egyre több és több helyen lehet vele találkozni, sőt az iskolai életünkbe, az egyetemi életünkbe és a munkavilágába is beszivárgott. Egyre többen találkozhatunk vele mindkét oldalról, akár önkénteseket foglalkoztatóként, akár önkéntesként. De ennek ellenére szerintem a részletekről, és arról, hogy hogyan lehet valaki önkéntes, hogy ez miért fontos és miért jó, abszolút érdemes beszélni. Úgyhogy nézzünk is bele a konkrét témákba. A prezentáció első részében a jogokról fogunk beszélni, azokról a jogokról, ami alapján megillet benneteket ez a lehetőség, hogy az EU bármely országában önkéntesek legyetek. Aztán néhány lehetőséget tárunk föl, és konkrét információkkal is fogunk szolgálni azzal kapcsolatban, hogy hogyan vágjatok bele, ha önkéntesek szeretnétek lenni. Illetve a harmadik témánk az önkéntességtől független lesz, de ettől függetlenül borzasztó aktuális. Ugye néhány nappal ezelőtt, vagy néhány héttel ezelőtt vettünk részt mi magunk is az Európa parlamenti választásokon, és ezzel kapcsolatban szeretnénk néhány alapvető tudnivalóról beszélni. Nézzük először is azokat az alapjogokat és ehhez kapcsolódó teendőket, amik az önkéntesség kapcsán felmerülhetnek. Az első és legfontosabb, ami nem csak az önkéntesség kapcsán érdekes, hanem bármilyen olyan témában, ami egy Európai Unió másik országába való áttelepülést, vagy másik országban való tanulást jelenti, ez az egyenlő bánásmód elve, ami ugye szó szerint azt jelenti, hogy az Európai Unió egyik országának az Unió másik országában dolgozó állampolgáraként önt és családtagját, illetve az önnel élőket a munkavégzés helye szerinti bánásmód illeti meg. Tehát vagyis ugyanaz a bánásmód, ami az adott ország állampolgárait megilleti. Ennek alapján nyugodtan mondhatjuk, hogy ha nem Magyarországon szeretnénk önkénteskedni, hanem az Unió egy másik országában, akkor ránk ugyanazok a jogok vonatkoznak, mint az adott ország polgáraira. Ha így döntünk, hogy egy másik országban megyünk önkénteskedni, akkor mégis milyen előkészületeket, milyen lépéseket kell megtenni. Először is én azt javasolnám, a szlájdot ugye úgy kezdi, hogy lépjen kapcsolatba volt önkénteseket tömörítő egyesülettel, de én még egy kicsit előrébb ugranék. Először is mindenki az interneten nagyon-nagyon alaposan olvasson utána annak, hogy ez mivel jár, és leginkább nem a jogi vagy a gyakorlati háttérre gondolok, hanem hogy próbáljunk meg olyan blogokat, olyan Facebook profilokat, olyan írásos anyagokat keresni, amik konkrét emberek konkrét beszámolóira alapoznak, és egyáltalán megismertetik velünk azt az élethelyzetet, amit az önkéntesség jelent. Ami egy kicsit különbözik attól, mintha egy másik országból mennénk tanulni, egy kicsit különbözik attól, mintha egy másik országból mennénk dolgozni, de hasonló pozitív hozadékokkal jár. De ha egyszer már inspirációt nyerünk olyanoktól, akik ezen keresztül mentek, akkor már biztos, hogy sokkal nagyobb lendülettel vágunk bele az előkészületekbe is. Szóval először is lépjünk kapcsolatba egy volt önkénteseket tömörítő egyesülettel, ilyet nagyon gyorsan lehet találni az interneten. Érdemes esetleg már rögtön arra a területre fókuszálni, amilyen területen az önkéntességet mi magunk is tervezzük. Ez lehet akár környezetvédelem, állatvédelem, gyerekekkel való foglalkozás, idősekkel való foglalkozás, tehát rengeteg olyan terület van, ahol elindulhatunk. A megfelelő projekt kiválasztása csak az első lépés, és nagyon sok mindent kell elintézni azelőtt, mielőtt nekivágnánk és valóban elutaznánk. Mi országonként különböző adminisztratív követelmények vonatkoznak ránk, és nagyon fontos, hogy még jóval az indulás előtt minden ilyennel legyünk tisztában. Ilyesmi lehet a vízum, a tartózkodási engedély, vagy a betegbiztosítás kérdése. A betegbiztosítás ez egy nagyon speciális terület, bár azt gondoljuk, hogy az Európai Egészségbiztosítási Kártya, hogyha a zsebünkben van, az tulajdonképpen mindenre elég, és ezzel bátran utazhatunk, de ennél ez sokkal bonyolultabb, és országonként sokkal nagyobb különbségek vannak. Úgyhogy túl azon, hogy van egy általános irányelv,
nagyon fontos, hogy a saját országra vonatkozó szabályozásnak utána nézzünk. Aztán, ha megtaláltuk azt a területet, és azt az egyesületet, vagy civil szervezetet, vagy akár csak egy lazább tömörülést, aki ilyen területen dolgozó önkéntesekkel foglalkozik a mi országunkba, akkor érdemes utána nézni, hogy ők tartanak esetleg olyan tanfolyamot, amin felkészítenek minket az önkéntes munkára, hiszen az, hogy valami iránt érdeklődünk, valamilyen munkát úgy gondoljuk, hogy szívesen végeznénk, vagy szívesen töltenénk a szabadidőnket, ez nem feltétlenül jelenti azt, hogy ismerjük ennek minden szakmai hátterét, és nagyon sok olyan dolog van, hogy ahhoz, hogy hasznos önkéntesként tudjunk részt venni egy szervezet életében, ezt professzionális módon kell megtennünk, tehát nagyon sok olyan dolog van, amit előre muszáj megtanulnunk. Ha már tisztában vagyunk azzal, hogy milyen területen önkénteskedünk, nagyjából azt is belőttük, hogy mely szervezetnél, utána néztünk annak, hogy milyen követelmények vonatkoznak ránk. Itt az ideje, hogy többet tudjunk meg arról az országról, ahova utazunk, hiszen az önkéntes szervezet ugyan nagy mértékben felelősséget vállal az önkénteseiért, és nagy mértékben támogatja nem csak a munkához kapcsolódóan, hanem az értelmes szabadidő eltöltéséhez, vagy a szabadidő értelmes eltöltéséhez kapcsolódóan is támogatja az önkénteseket, de mégis nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy hova megyünk, ott milyen kulturális különbségekre számíthatunk, mennyi pénzre lesz szükségünk, milyen további lehetőségek nyílnak ott számunkra az önkénteskedésen kívül, tehát ennek is mindenképpen érdemes utána nézni. Országonként különböző, szintén az, hogyha az Európai Unió országain belül, hogy ha hosszabb vagy rövid ideig tartózkodunk az adott országba, akkor milyen bejelentkezési kötelezettség vonatkozik ránk. Általánosságban többnyire igaz az, hogy ha kevesebbet, mint 3 hónapot tartózkodsz az országba, akkor nagyon egyszerű módon, vagy akár egyáltalán nem kell bejelentkezned, de nagyon sok uniós országban megkövetelik, hogy a területükre beutazó uniós polgárok megérkezésüket követően tájékoztassák az illetékes hatóságokat. Ezek az illetékes hatóságok lehetnek az önkormányzatok, vagy akár a helyi rendőrőrs is. Ha ezt elmulasztjuk, és ezért is fontos előre tájékoztatni, akkor az adott tagállamban bizony megbüntethetnek bennünket, ezért noha nem utasíthatnak ki. Tehát mindenképpen nézzünk utána, hogy van-e ilyen bejelentési kötelezettség, milyen határidőn belül kell bejelentkeznünk, milyen módon, milyen dokumentumokkal kell rendelkeznünk a bejelentkezéshez, és hogy milyen feltételeket kell teljesítenünk ahhoz, hogy egyáltalán ott lehessünk. Várjatok egy pillanatot, mert közben a jegyzeteimmel valami történt. Addig esetleg azt mondanám, hogyha van kérdés az eddig hallottakkal, akkor ezt nyugodtan tegyétek fel. Látom, hogy elég sokan vagytok, meg arra is kíváncsi lennék, hogy egy kicsit jobban megismerjelek benneteket, hogy van esetleg köztetek már olyan, aki önkénteskedett, és hogy milyen országban, milyen területen. Na, valaki most éppen ír, igen. Itt van velünk Dömötör, aki azt írja, hogy szeretnék külföldön önkéntes munkát vállalni, hova fordulhatok tájékoztatásért és segítségért. Erről később még részletesebben fogunk beszélni, de akkor most előrébb ugrok. Szóval az önkéntességet, az Európai Unióban működő önkéntességet több szervezet is összefogja, de minden országban van egy úgynevezett nemzeti iroda, illetve egy szálltóforrásközpont, amiket az internet segítségével azonnal megtaláljátok, hogy pontosan a ti országotokban ez hol van, és elsősorban hozzájuk kell fordulni, de ki fogunk térni majd a European Solidarity Corps-ra, ami az Európai Uniónak az a testülete, ami a legszélesebb mértékben foglalkozik az önkéntesség kérdésével. Erről még a későbbiekben még a honlapukat is meg fogjuk nézni. Úgyhogy erre majd még fogsz többszörösen is választ kapni, Dömötör. Tehát a bejelentkezésről volt szó, amikor az előbb eltüntettem a jegyzeteimet. Szóval az a kérdés, hogy milyen módon, milyen feltételekkel és milyen dokumentumokkal kell bejelentkezned, hogyha 3 hónapnál rövidebb ideig tartózkodsz ott. Ehhez általában elegendő egy érvényes személyigazolvány, vagy egy útlevél, de nem szabad elfelejteni, hogyha
a veletek utazó családtag olyan esetleg, aki nem uniós ország állampolgára, akkor neki mindenképpen útlevélre van szüksége. A bejelentkezés az díjmentes, de például, ha csak egy rövid utazásra mentek és egy hotelben szálltok meg, akkor az is elég lehet, hogy egyszerűen a hotelban kitöltitek a bejelentkező lapot, és aztán a hotel pedig majd megoldja a többit. Tehát a legfontosabb, hogy amikor mentek, akkor előtte nézzetek utána annak, hogy milyen módon és milyen időtartam után vagytok kötelesek bejelenteni az ott tartózkodásotokat. Mehetünk tovább. Vannak olyan országok, ahol a kintartózkodás első 3 hónapjában egyáltalán nem kell bejelentkezni, és ezért arra sem kötelezhetnek benneteket, hogy bármilyen tartózkodási okmányt igényeljetek. De az első 3 hónap leteltével már ez megváltozik, itt már különböző kategóriák vannak, attól függően, hogy munkavállaló vagy ott tanulsz esetleg, ha esetleg nyugdíjasként kívánsz hosszabb időt kint tartani, mert például mondjuk külföldre költöztél a családoddal, és a nagyszülők jönnek segíteni hozzátok hosszabb, rövidebb időre. Minden esetben kicsit másfajta módon változik, hogy milyen okmányokra van szükség. Most csak néhány példát mondok. Ha diák vagy, akkor például szükséged van igazolásra arról, hogy beiratkoztál valamilyen államilag elismert oktatási intézménybe, igazolást kell vinned teljes körű egészségbiztosításról, nyilatkoznod kell arról, hogy rendelkezel a megélhetéshez szükséges anyagi fedezettel, és nem szorulsz további támogatásra. Ha önfoglalkoztató vagy, tehát mondjuk vállalkozóként akarsz tevékenykedni egy másik Európai Uniós országban, akkor az önfoglalkoztatást igazoló okmányra lesz szükség. Ezekről mind előzetesen tudsz tájékoztatást kérni a hatóságoktól, de nagyon fontos, hogy ne indulj el ennélkül. Térjünk rá akkor az önkéntesség kérdésére. Miért is jó dolog ez? Hiszen az ember azt gondolná, hogy a munkavégzés az tulajdonképpen akkor van értelme, hogyha azért fizetést kap, ha azért ellentételezés jelentkezik a másik oldalon. Miért gondoljuk ennek ellenére, hogy tulajdonképpen ingyen dolgozni egy remek lehetőség, és egy olyan dolog, amit szerintem az embernek a karrierje kezdete előtt mindenképpen legalább egyszer ki kell próbálnia. Ugye a munkatapasztalat megszerzése az egy ilyen nagyon nehéz dolog, hiszen az ember befejezi az egyetemet, megjelenik az első állásinterjúkon, elkezdi keresni az első munkahelyét, és nagyon sokszor szembesül azzal, hogy az álláshirdetések kiírásakor is bizonyos időtartamú munkatapasztalatot kérlek számon. Na például ez a munkatapasztalat az egyik olyan dolog, amit az önkéntesség során meg lehet szerezni. Aztán szintén egy olyan dolog, ami a saját országodban, vagy az egyetemi tanulmányaid során, vagy akár szakmai tanulmányod során nem feltétlenül tudsz elsajátítani, vagy nem feltétlenül tudsz hozzájutni. Ez az, hogy egy szélesebb kulturális környezetben dolgozz, hogy egy kicsit megismerd azt a helyzetet, hogy milyen, amikor különböző kulturális környezetből érkező embereknek kell szorosan együttműködnie, csapatban együtt dolgoznia, és bizony nem elég az, hogy beszélik a közös nyelvet, ennél sokkal összetettebb az együttműködés, amit az önkéntesség során nagyon jól el lehet sajátítani. Aztán az önkéntesség arra is egy nagyon jó lehetőség, hogy az ember világot lásson, hogyha ezt így szabadon nyaralgatva, utazgatva nem tudja megtenni, akkor ez egy nagyon jó anyagi háttértámogatás arra, hogy minél többet láthassunk a világból. Nem utolsó sorban pedig azt se szabad elfelejteni, hogy a közösen végzett munka egy másik országban, egy másfajta nyelvi környezetben, egy új közegben, az a személyiségre olyan elképesztő hatással van, amit sajnos sehogy máshogy, amikor így kilép az ember a komfortzónájából, és ott kezd el tevékenykedni, és sehogy máshogy nem lehet megtanulni, és aztán nagyon, nagyon komoly értékké lehet ezt a későbbiekben formálni. Van még egy kérdés, úgy látom, igen, hallgatom. Na.
Hát tudnom kell spanyolul, ha Spanyolországban szeretnék önkéntes munkát végezni. Hát ez egy jó kérdés. Nyilván nem baj, ha tudsz spanyolul, ha Spanyolországban szeretnél dolgozni, de ettől függetlenül én azt gondolom, hogy főleg azok a szervezetek, akik nyitottak az európai önkéntesek felé, tehát hogy így szívesen dolgoznak más országból érkezettekkel, ezek a szervezetek biztos, hogy fel vannak készülve arra, hogy más nyelven kommunikáljanak az önkénteseikkel, de azért ez biztos, hogy nem úszod majd meg, ha esetleg úgy is indulsz neki, hogy nem úszod majd meg, hogy valamennyi nyelvtudás ne ragadjon rád, és az pedig semmi, tehát hogyha ez nem célod megtanulni spanyolul, a későbbiekben akkor azért mindenképpen egy másik országot javasolnék, de alapvetően nem kötelező annak az országnak a nyelvét beszélned. Folytassuk tovább. Tehát arról beszéltünk eddig, hogy miért egy remek lehetőség az önkéntes munka, és hogy mivel érdemes kezdeni, hogyha ilyen terveid vannak. És akkor az előbb már említettem, hogy a European Solidarity Corps-ot, ami az Európai Uniónak az az egysége, ami a legösszetettebben foglalkozik az önkéntes munkalehetőségekkel. Itt megtaláljátok az önkéntes munkalehetőségek adatbázisát, projektekre kereshettek rá, és ha nem találsz épp olyan projektet, ami a te érdeklődésednek megfelel, akkor pedig küldőszervezetekhez tudsz csatlakozni, és az ő segítségükkel tudsz olyan szervezetet, olyan egyesületet, olyan projektet találni a későbbiekben, ami igazán neked való. Ahogy már mondtam, a Nemzeti Irodával és a Salto Forrásközponttal kell ezzel kapcsolatban felvenni a kapcsolatot, és rajtuk keresztül érhető el az akkreditált szervezetek adatbázisa, akik teljesen legálisan fogadhatnak az Európai Unióból önkénteseket. Ezek a szervezetek, akik ide regisztráltak, ezek majd segítséget nyújtanak abban, hogy ki tud dolgozni egy olyan projektet, és találj egy fogadó szervezetet, aki az érdeklődésemnek megfelelő önkéntes munkát kínál. Ez lehet, hogy egész hosszú ideig el fog tartani, és egyáltalán nem lesz egy könnyű feladat megtalálni a megfelelő helyet, de mindenképpen érdemes kitartani. Az Erasmus Plus a másik olyan program, amin részletesen lehet olvasni az Európai Önkéntességi Szolgálatról, ami azzal kapcsolatban viszont nagyon fontos tudni, hogy az Európai Önkéntes Szolgálatot váltotta fel ez a European Solidarity Corps, tehát az Európai Önkéntes Szolgálat, mint brand, ez már nem létezik. Az Erasmus Plus programból is kikerült a tavalyi év végén, és ez az European Solidarity Corps, magyarul Európai Szolidaritási Testület, az a fő program, amely az önkéntes lehetőségeket kínálja a fiatalok számára. Fontos, hogy a jelen pillanatban, gondolom ez azért hamarosan változni fog, jelen pillanatban még mind a két információ megtalálható, úgyhogy tartsátok nyitva a szemeteket, hogy így a megfelelőhöz juttak hozzá. Igen, közben a szlájdokkal leálltam egy kicsit, de már is megyünk tovább. Tehát, hogy beszéltünk az Európai Önkéntes Szolgálat megszűnéséről és a European Solidarity Corps-ról is. Hogyan működik pontosan ez a program? Minden jelentkezőnek regisztrálnia kell egy adatbázisba, amit később meg fogjuk nézni a honlapot, és akkor ott egyértelmű lesz. Tehát a honlapjukon megtaláljátok ezt az adatbázist, és a regisztrációs olyan információkat kell megadni, ami abban segít majd benneteket, hogy később nagyon specifikusan a ti érdeklődési körötökre szűrje a program lehetőségeket. Nem csak az érdeklődési körre keresettek rá, hanem hogyha adott esetben már van ilyen területen, mondjuk állatvédelem területén már van tapasztalatotok, akkor azt is fel lehet ott tüntetni. Egy kicsit olyan, mint egy álláskereső portál, ahova így feltöltitek a rátok vonatkozó információkat, mit kerestek, és ez alapján ti is kereshetővé váltok. Egyébként fel lehet tölteni rá önéletrajzot, vagy hogyha rendelkeztek UsePath-tal, akkor azt is. A fogadó szervezetek pedig a másik oldalról feltöltik a saját projektjeiket,
amikre önkénteseket vagy gyakornokokat keresnek, és akkor a feltöltött információk alapján tudtok egymásra találni. Kizárólag akkor vehettek részt, jött még egy kérdés, erre is mindjárt válaszolunk, az a kérdés, hogy ki csatlakozhat ehhez a European Solidarity Corpshoz, mindjárt oda jutunk, és azonnal meg fogom válaszolni a kérdésedet. Szóval nagyon fontos, hogy csak akkor vehettek részt ezekbe az önkéntes projektekbe, amelyeket ezen a rendszeren keresztül értek el, hogyha regisztráltok, tehát minél előbb tegyétek meg a regisztrációt. Jaj, várjatok, egy kicsit megint elugrott a jegyzetem. Egy pillanat türelmet kérek. Igen, megvan. Tehát ez volt a kérdés, hogy ki csatlakozhat ehhez a European Solidarity Corpshoz. Ha már elmúltál 17, akkor már tulajdonképpen regisztrálhatsz, de 18 éves korod előtt nem kezdheted meg az önkéntes munkát. Valamilyen EU-s ország állampolgárának kell lenned, vagy pedig vannak még ehhez csatlakozó országok, tehát hogyha mondjuk Macedónia, Törökország, Liechtenstein, Izland, Norvégia, Albánia, Koszovó, Hercegovina, Montenegró, Szerbia, Arménia, Azerbajdzsán, Grúzia, Moldova, Ukrajna, vagy esetleg Egyiptom, Izrael, Jordánia, Libanon, Líbia, Marokkó, Tunézia, vagy Oroszország állampolgára vagy, akkor szintén részt vehetsz ebben a programban. Fontos, hogy megfelelj azoknak a kritériumoknak, tehát az adott önkéntes programra való jelentkezéskor, fontos, hogy megfelelj azoknak a kritériumoknak, amiket a projekt maga kér. Ez lehet akár életkorbeli megkötés, lehet akár állampolgárságra vonatkozó megkötés, ami egyszerűen a projektnek a természetéből, vagy a munkavégzésnek a természetéből adódik, vagy esetleg, ha a projektet valamilyen más uniós támogatásból finanszírozzák, akkor ott is lehetnek például életkorra vonatkozó megkötések. Tehát a lényeg az, hogyha jól látom, akkor Dömötör, nem, ezt Márta kérdezte tőlünk. Márta, hogyha magyar állampolgár vagy, és elmúltál 18 éves, akkor javaslom, hogy minél hamarabb regisztrálj, és akár már ősszel kiutazhatsz. Ha még esetleg nem lennél 18, akkor is érdemes minél hamarabb regisztrálni, hiszen a szervezés azért az elég hosszú időt vesz igénybe, és akkor mire 18-at, betöltöd a 18-at, addigra már indulhatsz is. Itt a honlap, amiről beszéltem, ezt javaslom, hogy alaposan nézzétek át. Angol nyelven tudjátok megnézni. Én azért nagyon fontosnak tartom, de azt hiszem, hogy ez így a 21. században egyre inkább elfogadott dolog, hogy azért egy valamilyen angol nyelvtudás nélkül azért nem biztos, hogy érdemes nekiindulni. Más dolog, ha kiválóan beszéled a fogadó ország nyelvét, de azért akkor is javaslom, hogy minél hamarabb egy kis angolt mindenki sajátítson el, mert ennélkül nagyon nehéz azért kiigazodni az uniós világban. Szóval visszatérve a honlapra, itt látjátok, és javaslom is, hogy ezekkel kezdjétek a fotókkal és a videókkal, mert ezek nagyon inspirálóak, és így egy kis betekintést adnak az önkéntesség világába, és aztán utána lehet az aprólékos részleteket kidolgozni. Itt az Activity Types, itt tudjátok megnézni, hogy egyáltalán jelen pillanatban milyen projektekre keresnek önkénteseket. A Short Story Contest, ez most gondolom egy ilyen aktuális projekt. Itt nem vagyok benne egészen biztos, de azt hiszem, hogy itt arról lehet szó, hogy már önkéntes történeteket, önkéntes sztorikat dolgoznak fel. Itt is biztos nagyon sok érdekes dolgot találtok. Miután hamarosan áttérünk a harmadik témánkra, az európai és önkormányzati választásokra, ezért most még mindenképpen mondanám a résztvevőknek, hogyha van még az önkéntességgel kapcsolatban kérdés, akkor azt most tegyétek fel, mert akkor utána tovább megyünk.
Na, nem gépel senki? Úgy látom, hogy nem. Jó, akkor nagyon remélem, hogy ez így informatív volt, meg egy kis kedvet tudtam csinálni hozzá, de biztos vagyok benne, hogyha a most elhangzott kulcsszavakból bármelyiket beütitek a Google-ba, akkor nagyon sok személyes hangvételű történettel fogtok találkozni az önkéntesség kapcsán. Van, akinek az egész élete egy önkéntes projekt kapcsán változott meg, ezért költözött más országba, ezért ismerte meg a jövőbeni társát, ezért talált új barátokat, ezért kezdett el más tanulni, máshol dolgozni. Tehát ezek nagyon-nagyon inspiráló, nagyon klassz élethelyzetek, úgyhogy mindenkinek javaslom, hogy tegyen egyszer egy próbát, és menjen el önkénteskedni. Jó, akkor nincsen több kérdés, akkor menjünk az európai és az önkormányzati választásokra, amiben ugye most tapasztalatot szerezhettünk. Az első és legfontosabb dolog, amivel szerintem nem mindenki van tisztában, hogyha egy Európai Uniós ország, az EU egy másik országában élsz és dolgozol, akkor választási lehetőséged van, hogy nem az otthon, nem a hazádban, hanem egy másik EU tagországban szavazol a helyhatósági választásokon, és ugyanakkor arra is lehetőséged van, hogy ott jelöltként indulj. Ezt ugyanolyan feltételekkel teheted meg, mint az adott ország másik állampolgára. Tehát teszem azt, hogyha te néhány évvel ezelőtt úgy döntöttél, hogy Londonba költözöl, ott élsz és dolgozol, akkor megteheted, hogy Londonban szavazol az ottani jelöltekre, de azt is megteheted, hogy Londonban szavazol a magyarországi jelöltekre. Ez a te döntésed, hogy melyik országban szeretnél szavazni. Kicsit a jegyzeteimmel ma olyan nehezen boldogulok, de már is meg lesz. Menjünk a következő szlájdra. Mit kell tenni ahhoz, hogy eredményesen részt tudjál venni a választásokhoz? Ha szavazni szeretnél a helyhatósági választásokon, akkor, és a lakóhelyed szerinti országba szeretnél szavazni, akkor ezt jelezned kell, és felvételt kell kérned a helyi választói névjegyzékbe. A névjegyzékbe történő felvételhez meg kell adni bizonyos adatokat, ezt gondolom magától érthető, állampolgárságot, lakcímet, születési adatokat. Utána nézhetsz, hogy hogyan tudod és utána is nézhetsz annak, hogy hogyan tudod a felvételedet kérni az EU lakhelyedül szolgáló EU országba, ha úgy döntenél, hogy ott akarsz szavazni. Az alábbi országokban van, ahol automatikus a felvétel a helyhatósági választások esetén. Ez azt hiszem, hogy a következő szlájdon talán fel is van sorolva, nem, nincs felsorolva, akkor visszamegyünk. Ilyen Ausztria, Dánia, Észtország, Finnország, Hollandia, Lettország, Litvánia, Magyarország, Málta, Németország, Románia, Svédország, Szlovákia és Szlovénia. Tehát, hogyha ezekben az országokban vagy bejelentkezett lakos a helyhatóságoknál, akkor a helyhatósági választások esetében automatikusan felvételt nyertél a névjegyzékbe, vagyis ha Magyarországon élsz, Magyarországon szavazol, ez magától értetődő, ugye nekünk, akkor nem kell felvételt kérned külön. Uniós ország állampolgáraként ugyanolyan feltételekkel vehetsz részt a lakóhely szerinti országban a helyhatósági választásokon, mint az adott ország saját állampolgárai, erről ugye már beszéltünk. Ha meghatározott ideje már a kérdéses ország, illetve az önkormányzat területén élnek, akkor ugyanaz vonatkozik rád is, mint az adott ország állampolgáraira. Ebbe az időszakba beleszámít az az idő is, amelynek során hazáján kívül más EU tagállamokban éltél. Vannak olyan tagállamok, ahol különös szabályokat vezetnek be, például olyan helyeken, ahol a szavazó polgárok 20%-át nem olyan lakosok alkotják, akik más ország állampolgárai. Ilyen esetben az ország meghatározhat rövidebb, hosszabb idejű ott tartózkodást szavazás feltételeként, de ezek aránylag kevés országra vonatkoznak, így például Luxemburgra, úgyhogy erre most így jobban nem térünk ki. Vannak olyan de közben azt hiszem, hogy mint hogyha a szlájdokkal megint egy kicsit leálltam volna, de lehet, hogy épp hogy előre szaladtam.
Várjatok. Igen, itt tartottunk. Lehet, hogy itt kimaradt egy slide, elnézést kérek. Egy pillanat. Na, bocsánat, csak egy kicsit én is összezavarodtam itt a szlájdokkal, de most már a helyén vagyunk. Az európai választások kapcsán, tehát az Európa parlamenti választások kapcsán szükséges arról beszélnünk, hogyha ön a saját hazájában él, csak azokra az uniós jelöltekre szavazhat, akik ott indulnak a választásokon. Ez ugye magától értetődő, ha Magyarországon élsz, akkor a magyar jelöltekre vagy köteles szavazni. Ha viszont egy másik EU országban élsz, és bejelentett lakcímmel rendelkezel, szavazhatsz az abban az országban induló jelöltekre, vagy részt vehetsz a választásokon a lakóhelyed szerinti országban, és szavazhatsz az ott induló jelöltekre is. Egyes uniós országokban a választói névjegyzékbe történő felvételre automatikusan sor kerül akkor, amikor ön bejelenti a lakcímét. Ha a lakóhely szerinti országban külön kell kérni, hogy nyilvántartásba vegyék ottani szavazóként, jó előre a választások előtt utána kell járni, hogy mikor van a választói névjegyzékbe vétel határideje, ugye ezen azért így el lehet csúszni, mert az országonként eltérő. Egyes EU országok szavazási szabályai esetleg további itt nem említett alternatívákat is lehetővé tesznek. A 2019. évi, tehát a mostani európai parlamenti választásokkal kapcsolatban találtok információkat az európai választások weboldalán is. A szavazás feltételei... Jaj, várjatok. A szavazás feltételei egy másik európai országban uniós állampolgárként, tehát hogy ugyanolyan feltételekkel szavazhatsz lakóhelyed szerinti országban az európai választásokon, mint az adott országban. Ha az adott ország saját állampolgárai csak abban az esetben szavazhatnak a választásokon, ha meghatározott ideje már az országban élnek, akkor ugyanez a követelmény vonatkozik rád is. Esetenként erkölcsi bizonyítvánnyal kell igazolni a büntetlen előéletet, illetve azt, hogy nem vagyunk eltiltva a közügyek gyakorlásától, vagy vannak olyan országok, ahol még további követelmények is vonatkoznak a szavazás, arra, hogy leadhassd a szavazatodat. Érdekes kérdés az, hogyha valaki úgy dönt, hogy egy másik Európai Uniós országban szeretne jelöltként indulni. Először is nyilatkozatot kell tenni arról, hogy a személyében szemben nem áll fenn kizárók, és hogy egyetlen másik európai országban sem jelölteti magát a választásokon. Itt is esetenként erkölcsi bizonyítványra van szükség, és feltétel a büntetlen előélet. Az európai választásokon minden uniós polgár csak egyetlen országban indulhat jelöltként, ahogy szavazni is csak egyetlen országban szavazhat. Ha úgy dönt, hogy lakóhelye szerinti EU tagországban szavaz, illetve jelölteti magát, akkor hazájában már nem szavazhat, és nem indulhat a parlamenti választásokon. Ez magától értetődő. A jelöltként való indulás feltételei uniós ország állampolgáraként az az, hogy ugyanolyan feltételek vonatkoznak rád, mint az adott ország lakóhely szerinti polgáraira. Az Európa parlamenti választásokon az adott ország saját állampolgárai csak abban az esetben indulhatnak jelöltként, ha meghatározott ideje már az országban élnek, ha ez a feltétel, akkor ez a feltétel természetesen más ország állampolgáraira is vonatkozik, és ebbe beleszámíthat az az idő is, amit más uniós országban töltött el. Röviden ennyit az európai választásokról. Ezzel kapcsolatban nem tudom, hogy van esetleg kérdés, vagy összefoglalóan az egész eddigi témákkal kapcsolatban. Kár, hogy nem tudtam meg többet rólatok, de remélem, hogy erre még lesz lehetőség. Kövessétek mindenképpen a MyEU projekt honlapját,
a jövőben is. Nem vagyok benne biztos, hogy ilyen személyes találkozásra még sor fog kerülni a projekten belül, de abban egészen biztos vagyok, hogy a projekt egyéb eredményei, azok elérhetők lesznek a honlapon, és hát mindenkinek nagyon jó kiigazadást kívánok az Európai Unióban, a tanulás, a munka, az önkéntesség és az utazás világában, és remélem, hogy a projektünk a segítségetekre volt ebben. Sziasztok!